A recepció az magyarul feldolgozást jelent. Amit nézek, azt különbözőképpen dolgozhatom fel. Tekinthetem azt úgy is, és vonzónak tarthatom a nézését, és fontosnak tarthatom azt, hogy nézzem. Tekinthetem úgy is, hogy na, pontosan azért nézem, mert ilyen nem szeretnék lenni. Vagy nézhetek valamit úgy is, hogy hát ezek milyen hülyék. A gyerekek között a nézésnek az egyik leggyakoribb indoka, mert a nem néző gyerekek megkérdeztek a néző gyerekektől, tehát miért nézitek? Hát mert olyan humoros, olyan vicces. A gyerekek ezt találták benne vonzónak ebben a műfajban. Ez is egy recepciója. Hogyha én valamit humorosnak tartok, akkor nem azonosulok vele, hanem egy távolságot tartok. Tehát ez egy egészséges befogadása annak, amit látunk. Olyan furán viselkednek ezek a felnőttek, elveszítik az agyukat, üvöltöznek, hát olyan viccesek. Nem beszélve az a fiúknak különösen tetszett arra, hogy milyen csinosak ezek a lányok, akik benn vannak. És nézheti valaki azért is, hogy az emberi természetet vizsgálja a boncasztalon, úgyhogy ez is egy recepció, amikor ilyen értelmiségű módon ragad le valamelyik néző a képernyő elé, és kíváncsi, hogy az adott helyzetben mit hoz majd a következő lépés. Számomra ez a self-help a legszimpatikusabb recepció egyébként. Volt olyan, aki dolgozta föl, tehát tudta magáról a saját hibákat, látott egy szereplőt, aki hasonlóan viselkedett, és azt nézte, hogy mi lesz ebből, és akkor azt úgy dolgozta föl a látottakat, hogy na, akkor ilyennek nem kéne lennem, mert ezeket a tulajdonságaimat kell visszafogni. Tehát mindennek a kulcsa a recepció. Ebben tudjuk színesíteni a gyerekeknek a befogadási képességét, hogy észreveszik, hogy másképp is lehet nézni, mint ahogy esetleg ők szokták, hogy többféle nézőpont van. És a felnőttek is ebben nagyon gyorsan tanultak, ebben a kutatási fázisban. És hát ilyen módon már nem kell aggódnunk, hogy káros lesz az a hatás, ami egyébként éri őket. Itt sorolom föl a recepciónak a feldolgozását, és akkor az utolsó dolgokról beszélnék már csak, hogy nekünk szülőknek milyen lehetőségeink vannak. A gyerekeknél tehát az alternatívák bemutatása tűnik eredményesebbnek, már 9 éves kor után. Más típusú életet is lehet élni, és másképp is föl lehet dolgozni a látottakat. Aztán az volna még egy tanácsom, hogy ha a gyerek beszélget arról, hogy mi volt a valóság showban, meg az ilyen típusú realityben, az nem baj, hanem kifejezetten jó. Mert amikor közösségben, csoportban tárgyalják meg, akkor kialakulnak az eltávolító attitűdök is, tehát akkor már egy távolságtartással kezdik el kezdeni a kérdést. Ugyanúgy, ahogy mondjuk a zenei ízlésükben is nagyon kritikusak a gyerekek, ez a zene szerintem nem jó, és akkor megbeszélik egymás között, és akkor kialakul egy tartás. Tehát csak a magányos gyerekek vannak veszélyeztetve. Úgyhogy ezért nem lenne egy megoldás az, hogy azt mondani, hogy te a közösségedben erről ne beszéljél, meg mindenki, aki erről beszél, az csak hülye. Én tudom, hogy titokban nézel, tehát stb. Tehát ha már nézi, vagy foglalkozik vele, akkor az a jó, hogyha ebből egy közösségi feldolgozás lesz. És a megszaladási jelenség. Tehát azt tudomásul kell vennünk, hogy ez a média világ, amivel élünk, ez hordoz magában bizonyos megszaladási jelenséget, ami azt jelenti például, ilyen a civilizációnkban az étel is. Tehát, hogy az ember arra van beállítva, hogy kevés ételhez jut, evolúciósan nagyon föl kell dolgoznunk a szénhidrátot, hogy ne halljunk éhen, tehát éhezésre vagyunk beállítva, majd hirtelen hozzájutunk egy csomó kajához, és ennek a következménye az, hogy egy járványszerű elhízás van, cukorbetegséggel is mindennel. Itt megszalad. És vannak más ilyen megszaladási jelenségek is, amit az orvostudomány kezd felfedezni, és nekünk is itt az ideje médiaszociológusoknak, hogy észrevegyük, hogy bizonyos értelemben a média is egy megszaladási jelenség. Nincs arra az evolúciósan fölkészülve az ember, hogy hogyan kezelje azt, hogy mindent lehet rögzíteni és továbbítani, és hogy annak milyen veszélyforrásai vannak. És hát belecsápulunk a dolgokban, úgyhogy szocializációval lehet ennek, csak a kultúra tud ennek gátat szabni, és bizonyos
ellenállási mintákat mutatni. És végezetül, ugye, ami a leginkább probléma szokott lenni a szülők számára, hogyha nem celeb érvényesülést szeretnének a gyereküknek, mert ez egy értékválasztás kérdés, és ebben nem tudok beleszólni, ezt szeretnék, akkor ezt szeretnék. De ha nem ezt szeretnénk, akkor az egyik legjobb, vagy a legkomolyabb probléma, hogy hogyan kössem le a figyelmét mással. Ugye azt a különböző kutatások bebizonyították, hogy az ingergazdag környezetben lévő kisgyerek nem bámulja folyamatosan a tévét. Tehát csecsemőnél sem kell attól tartani, hogyha körbe van véve érdekes játékokkal, akkor nézi egy 30 másodpercet, megpróbálja dekódolni, amit lát, nem sikerül neki, akkor elkezd foglalkozni azzal, ami körbe van véve. Ugye korábban azt hitték, hogy a tévé az egy olyan mágikus ablak, ami aztán szuggerálja a gyereket, és rátapadnak. Nem tapadnak rá. Leválnak róla, amikor valamit nem tudnak értelmezni. Ellenben, ha nincs körülöttük játék, akkor bizony tovább bámulják. Tehát, ha megteremtjük azt a világot, ami másfajta vonzerővel is rendelkezik, akkor nem kell aggódnunk emiatt. De tulajdonképpen erről szól az oktatás és a nevelésnek a különböző dolga, meg az, hogy mindannyian többfelé járatjuk a gyerekeinket, hogy ezzel képez magad meg azzal. A végén nem is kell aggódni egyébként a jobb társadalmi osztályokban született gyerekeknek, mert nincs rá idejük azzal, hogy ezzel a valóságsorral foglalkozzanak, meg hogy ilyen negatív behatások érjék őket. Ugyanakkor azért tudomásul kell venni, hogy a nyári szünetben, tehát nem, meg bizonyos szünetidőszakban nem tudunk nekik ingergazdag környezetet teremteni. A média fogyasztásnak a leszorítása, vagy korlátozása, az pontosan ugyanolyan probléma a mi civilizációnkban, mint az étkezéssel kapcsolatos játékszabályoknak az elsajátítása. És van olyan gyerek, amelyik persze ösztönösen és nem is kell vele foglalkozni, és van, amelyikkel kell foglalkozni ilyen téren. Viszont lehet megállapodásokat kötni. Tehát ez egy ilyen recept lehet a számunkra, hogy a gyerekekkel nagyon könnyű megállapodásokat kötni, megegyezni abban, hogy mennyi időig lehet valamit nézni, vagy mikor kell abba hagyni, összesen, vagy mikor kell lefeküdni. Aztán, ha nem tartják be, az már egy más kérdés, akkor már egy jogos büntetés szituáció alakul ki. A játékszabályokat, és ezek valóban játékszabályok, és nem olyan játék, mint amiről az előadásom szólt, gyerekekkel nagyon könnyű betartatni. Köszönöm a figyelmet!